Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri obrazovkách. Jó napot kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a képernyők előtt. 27. apríla sa uskutočnilo 33. riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva. Program bol nasledovný. Správa hlavného kontrolóra obce k plneniu rozpočtu obce za prvý štvrťrok 2009, interpelácia poslancov, kontrolla uznesení a rôzne. Április 27-én tartotta a helyi önkormányzat 33. rendes ülését, melynek menete a következő volt. A község főellenőrének beszámolója a községi költségvetés első negyedévéről, a képviselők interpellációi, határozatok ellenőrzése és egyéb. Zasadnutie otvoril starosta obce František Šámšon. Následne inžinierka Marta Soboslajová, kontrolórka obce, predniesla svoju správu, v ktorej sa zamerala na plnenie jednotlivých položiek rozpočtu. K tomuto bodu mali viacerí poslanci poznámky a otázky, na základe čoho navrhli zmeny v rozpočte. V závere pán starosta uviedol, že pri schválení pôvodného rozpočtu boli opatrní a v priebehu doterajšieho obdobia sa potvrdilo, že napriek hospodárskej kríze príjmy obce sú plnené podľa predpokladu. Az ülést községünk polgármestere Sámson Ferenc nyitotta meg, majd Szoboszlai Márta mérnöknő ismertette a képviselőkkel az első negyedév költségvetésének kiértékelését, melyben az egyes költségvetési tételek teljesítésére hívta fel a figyelmet. A témához több képviselő is hozzászólt, kérdéseket tettek fel, melyek alapján változtatásokat eszközöltek a költségvetésben. Végezetül a polgármester elmondta, hogy az eredeti költségvetés elfogadásánál óvatosan jártak el, de a jelenlegi időszak lefolyásánál bebizonyosodott, hogy a gazdasági válság ellenére a község bevételei az elvárások szerint alakultak. V rámci interpelácií poslancov sa poslanec Domin dopytoval na prevádzkovanie bezdrôtového obecného rozhlasu a z dôvodu zvýšenia premávky navrhol požiadať políciu o častejšiu kontrolu rýchlosti v obci. Az interpellációk keretén belül Domin képviselő a drót nélküli községi hangszórókról kérdezett, valamint javasolta a rendőrség megkérését a gyakori járműforgalom sebességmérésére. Poslankyňa Bulajčíková reklamovala nevhodné rozmiestnenie ampliónov na ulici Hlavnej a dopytovala sa na možnosť nakúpenia domácej prijímacej stanice. Bulajcsik képviselőnő a hangszórók rossz elhelyezését reklamálta a úton, valamint a házi vevőberendezés vásárlásának lehetőségeiről kérdezett. Poslankyňa Vicianová sa dopytovala, kedy bude zber nebezpečného odpadu. Vicianová képviselőnő a veszélyes hulladék elhelyezésének időpontjáról kérdezett. Poslankyňa Ižáková upozornila, že v cintoríne u záver výdajného stojana na vršku tečie pri odbere vody. Ďalej oboznámila poslancov o májových vystúpeniach speváckých zborov Búzavirág a Viza. Izsák képviselőnő a temetők útjának meghibásodására hívta fel a figyelmet, továbbá a Búzavirág és a Viza énekkarok májusi fellépéseiről adott tájékoztatót. Poslankyňa Bulajčíková upozornila, že v tomto roku má prebehnúť voľba riaditeľky školského zariadenia a žiadala, aby bol stanovený termín obecného dňa. Navrhla, že vyhovujúcim termínom by bol júl. Bulajcsik képviselőnő felhívta a figyelmet, hogy ebben az évben lesz igazgatóválasztás az iskolában, továbbá kérte a falunapok időpontjának meghatározását. Szerinte a júliusi időpont kedvező lenne. V bode rôzne pán starosta podal správu, že pri organizovaní Dní mostu priateľstva má byť hlavným organizátorom obec Iža. Doterajším maďarským organizátorom bola obec Nesmej, ktorá sa však z finančných dôvodov tejto činnosti vzdala. Starosta navrhol s touto akciou spojiť organizovanie obecného dňa.
Az egyéb programpontokban a polgármester elmondta, hogy az idei hídverőnapok főszervezője Izsa lesz. A magyarországi szervező idáig Neszmély volt, mely viszont anyagi okokra hivatkozva ettől az eseménytől az idén visszalépett. A polgármester javasolta ezt az akciót egybekötni a falunapok szervezésével. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavného kontrolóra obce o plnení rozpočtu za prvý štvrtrok 2009 a ukladá obecnému úradu vysvetliť nezrovnalosti zistené kontrolou. Az önkormányzat elfogadta a főellenőr beszámolóját az első negyedévről, és határozatban feladatul tűzte ki a községi hivatalnak orvosolni az ellenőrzés során felmerült hiányosságokat. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu za rok 2009. Az önkormányzat jóváhagyta a 2009-es év költségvetésének módosítását. Ďalej sa obecné zastupiteľstvo uznáša na všeobecne záväznom nariadení o vyhradení miest na umiestňovanie volebných plagátov a iných nosičov informácií počas volebnej kampane na území obce Izsa podľa predloženého návrhu. Az önkormányzat általános érvényű rendeletet fogadott el a választási plakátok és egyéb információhordozók elhelyezésére kijelölt helyekről a választási kampány ideje alatt a község területén a beadott javaslat szerint.